Hát a másik pedig volt, azt mondtam, nem? Igen, össze a patunk. Jó napot! Nema neanoga kifonközülni, jó hívet rá, jó napot készítek, arra te volt aki bénült. Hogy oda szükálni? Rájszületében oda Na to ću te se. Okružek mi vukapu vidjeti. Ovo da to pili vraga nama. Živio Mađarska, Jugoslavija. Različite žene gledali kada je glava čuvjetele nekve. Belgije. Belgije tamo. Tinta. Ei, üres. Én vagyok a néni. Zsán, elment Szent Mártonból külföldre, látod? És akkor... Azt mondja engem, azon sógornőm volt. Nem baj, de maga is hasonlít rá. De miért? Óvó néni. Jaj, Pista. Hogy? Van víz. Oda Pistek, hogy ne menjen a tányért, jó? Azt kéne pár tányért. Hát te! Jó napot! Szia! Szia, Ferike! Latit láttam most meg. Mondom, elcseréltem. Ugye? Ide van. Igen. Én akkor téged láttam. Nem mutattam. Nagyon temetőben. De rosszul lesz. Járdat, ivi a radekonikat, kapva. Igen, elvittek mindjárt onnan. Akkor nem, mert mindjárt megmondom, mert mondom a Márinak a lánynak. Ona gazda az a sér. Karsita kottosen, haja viszont.
Minimum kad se navode to, kad se navode pred... Kanal je vetar znate to. Dečki, tu se tako, nek sam tako kad se malo prenese. Mogu sedi. Az asszonyok előkerülnek, vagy még lejjebb, még nem jöttek le. Mindig jön a kocsinak. Legalább szemben. Indulunk a keresztre. Közben elénekeljük a Lorettoi vitát. A többi ott a keresztül. Keresztül, mikor befejeztük a szertartásunkat, akkor megyünk a harangnába. Most akkor egyet még nagyon hadd kérjek, azért egy nagyon-nagyon tudott harangot. Szertartás ideje alatt férfiak, a nők is benn vannak ebben. Tessék a cigarettát elhozhatni. Mert azt ismeretem, hogy ezen, aggódunk, mindenki. helyesnek tartod, hogy szentjei képmását szobrok vagy festmények alapjában elkészítjük, mint valahányszor testi szemünkkel képmásokra tekintünk,
cselekedeteikről elmélkedve szent életű példájának követésére tudjuk. Kérjük áld meg ezt a szobrot, amelyet Szent Orbán pápa vétó tiszteletére és emlékezetére készítettünk. Add kegyelmedet, hogy ezt a szobor előtt szentedet könyörökkel kéri és tiszteli, az ő érdemeiért nyerjen oltalmat a földön, és örök dicsőséget a mennyben, Krisztussal, Urunk által. A körmenet a következő elől megy a keret, gyerekekkel, utána kérném a férfiak sorakozzanak fel, mint máskor, amikor körmenetünk van a úrnapja, akármilyen. Utána megyünk mi, kapcsán és a segédlet, utánkor, és utána pedig az asszony. Jó? Megyetek arra, hogy szóval. Ja. Imádkozzál, érettünk Istennek, Szent Atya, és a boldogságos mindenkoron szeplőtelen Szűz Máriának dicsőséges közbejárása által jelen szorongatásból megszabadulva örökké tart örömet élvezzünk, a mi Urunk Jézus Krisztus által. Amen. Oltalmad alá futunk Istennek, szent szülője, könyörgésünket meg ne vedd szükségünk idején, hanem oltalmazd meg minket minden veszedelemtől, mindenkor dicsőséges és áldott szűz. Mi asszonyunk, mi közben járunk, mi szószólunk, engedd meg nekünk szent fiadat, ajánlj minket szent fiadnak, mutasd bennünket szent fiadnak. Imádkozzál, érettünk dicsőséges Szent József, hogy méltó lehessünk a Krisztus ígéretére. Könyörögjünk, szentséges születésének érdemei kérünk, Uram, segítsenek minket, hogy amit meg nem nyerhetünk tehetségünket, az nekünk az ő közbenjárására megadassék, élsz és uralkodol örökkön örökké. Amen. Mennyországnak
imádkozzál érettünk Istennek szent anyja. Hogy méltóbbásunk a Krisztus ígéreteire. Könyörögjünk, örök mindenható Isten, aki dicső szűzanyánknak, Máriának testét és lelkét, hogy a te szent fiadnak méltó hajléka legyen a szentek által felékesítetted. Adjad, hogy kinek emlékében örvendezünk, ugyanannak ájtatos esedezése által minden gonosztól és az örök haláltól megmenekedhessünk, ugyanazon a mi Urunk Jézus Krisztus által. Amen. Könyörögjünk, mindenható Atyánk, szentséges Urunk, örök Istenünk, kérünk, áld meg ezt a keresztet, hogy az embergyanak a jó cselekedetek, nyerjenek megváltást és üdvösséget a lelkek, legyen vigasztunk, oltalmunk és menedékünk ellenségeink gonosz támadásai ellen, Krisztussal mi Urunk által. Amen. Istenünk, a törvényadó szent szolgádnak, Mózesnek megparancsoltad, hogy ezüst harcsonákat készítessen, hogy míg a papok az áldozat bemutatás idejét jelezve azokat zengetik, a nép a kellemes hangok figyelmeztető szavától imádságra felkészüljön, az áldozat bemutatásra egybegyűjjön. Add kérünk, hogy ez a hegy számára készült harang alázatos szolgálatunk által megszentelődjék, gondolása és szólása hívja benned hívőket a szentek által, az örök jutalomra. Távozzék az ellenség minden ártó cselvetése, befussanak el harangrajzolt szentkereszt jele elől. Ezt adja meg a mi jóságos Urunk, aki a szent kereszt pályán győzte le a halált, és uralkodik az Atya Isten dicsőségében, ugyanazon Atyával és Szentlélekkel mindörökkön örökké. A szőlőhegy az egy komoly munkahely, ahol az esztendő egész idejében, tavasztól őszig komoly munka folyik. És milyen érdekes, az emberek a szőlőhegyre mégis szívesen mennek, örömmel mennek. És ennek oka az, amit a Szentírás így fejez ki, tehát Isten szava, hogy a bor megvidámítja az ember szívét. Aztán Szentírásnak másik helyén ezt olvassuk, szintén az Isten szava, itt érzi át az ember azt, hogy milyen jó együtt lenni a testvéreknek, a barátoknak, azoknak, akik szeretik egymást. Hát kedves jó testvéreim, ezek a gondolatok alapozzák meg azt, hogy most mi idejöttünk erre a szép hegyre. És a mai nappal ez a szép hegy még értékesebb, még gazdagabb lett. Értékesebb lett, mert a hegy elején mindjárt a hegyeknek az égi védőszentje és pártfogója, Szent Orbán püspök áll őrt, hogy ezen a hegyen minden rendben, békességben történjen. Aztán megáldottuk a megújított keresztet, ami már szintén egy ősi disze a hegynek, szóval szintén Szent Orbán pápának a képe van rajta, és aztán most pedig
egy régi vágy teljesült, hogy a hegynek harangja is lett, és megszenteltük ezt a szép haranglábra felállított harangot. Hát kedves jó híveim, a mai időkben öröm az, amikor az elnémultatlan lesz. A harangnak az a hivatása, hogy elkísérje a halottakat a temetőbe, az örök nyugalomra, az élőket pedig hívja arra, hogy szolgáljanak Istennek, hogy imádkozzanak, hogy itt vannak, hogy előszörnek Isten azáltal, mint a harangszabán megmondják. Előszörnek abban a hitben, hogy tudják, hogy emberi a Istentől az áldás, úgy kell dolgozni, hogy az emberek ne felejtjük el Istennek, ne felejtjük el a harang, hogy mindenki az Istennek a harangokat rendszerűen. Hát szívből kívánok, hogy ez a harang, ez bölcsebben, küldetését, ami a harangnak a hivatása valóban azt a cél szolgálja ezeket. Mindenki számára legyen öröm az, hogy ezt a harangot megnyithatja, megnyithatja. Tehát ha valaki a déli órákban, vagy az esti órákban itt tartózkodik, legyen a verseny, hogy ki harangot délbe, ki harangot este. Akkor létezikból alapulja, hogy a hegyen lakók, hegyen tartózkodók, hegyen dolgozók tudják, hogy délban, este vagy, ilyen ennek a haranglábnak az elkészítése már régóta több évvel ezelőtt már terveztem, hogy milyen jó lenne ezen a hegyen. Sokat visszelőttük, hogyan kezdjük harangot, hogyan kezdjük. Itt aztán addig a jószági törekvés megvalósul, hogy mai napon harangot átvezetjük. Hát hálásan megköszönöm annak, aki ezt a dolgot kigondolta, de ifjú, nagynai, kaparagó művészre, aki azóta a kaparagásnak művész megszerelés, aztán ő volt a gondolat barátainak, és elsősorban a kaparagó tábor munkászainak, művészeinek mondjuk, hogy tényleg igazán ízlékes, idegalló, harangkodó, szép haranglás. Isten áldoznak, munkájuknak, öregítőket, hogy még a nevük sokfelé maradjon, de sok szép hallgatással. Hiszen amikor a harangot megállítőség nevében elfogadom, dekártőség nevében megköszönöm, hogy szépen kívánom, szolgálja sokáig, Istenítőség a akik pedig erre járnak a hegyen, azok ezután még inkább érezzék át a Szentírásnak a két idézett mondását, a bor vidámít az embertűnét, és milyen jó együtt lenni azoknak, hogy szeretnék.